Sziasztok, ez itt a Rubber Ride újabb epizódja. Ma szeretnénk nektek bemutatni egy Ford Explorert, ami kicsit amerikai, kicsit európai, kicsit a SUV hajnalán született szörnyeteg. Tartsatok velünk a mai adásban! A Ford Explorert első generációját 1990-ben kezdték el gyártani. Mindenki számára jól ismerhető lehet ez az autó mondjuk a Jurassic Park című filmből, ahol összetapossák a dinók és megeszik és minden is történik vele. 1994-ben kezdték el a Ford Explorer második generációjának a gyártását. Ezt gyártották 4 literes V6-os, illetve 5 literes V8-as motorral is. Lényegében szerettek volna létrehozni egy családi autót, ami kicsit terepjárós, kicsit nagyobb hasmagasság, elmész vele kirándulni, elmész a sivatagba, erdőbe, családdal, minden. Ezért megszületett az 5 ajtós változat, kicsit ilyen SUV-s beütésekkel, ugye a SUV korszaknak a hajnalán. Egy szabadidő autónak szánták a család számára, így készült egy SUV-s beütéssel, egy alvázas, még terepjárónak hívható autó. Igazából az első szabadidő autóknak a elődje. Érdekesség még, hogy amikor ez az autó megszületett, akkor a japánok is létrehoztak egy autót amerikai piacra, hasonló kaliberben, Mazda Navajo néven. Elől egy torziós futóművet kapott, hátul pedig laprugókat, beltérből kapcsolható 4x4, illetve felező. Amerikában ezt egy szabadidős autónak szánták, semmi többnek. Európában viszont, mivel akármilyen meglepő, Európában is forgalmazták és került be belőle az európai piacra is. Ezt onnan tudhatjuk például, hogy az európai modelleknek van oldalindexe, az amerikaiaknak nincs. Nem igen tudjuk meghatározni azt, hogy melyik az, amelyiket amerikai piacra szánták, vagy melyiket szánták európai piacra. Esetleg még a lámpák, tehát a fényszóróknak a beállításából, vetítési képéből tudjuk megítélni, hogy amerikai-e vagy sem. Egy biztos, minden alkatrész Amerikában készült, mindenbe bele van írva, hogy Made in USA vagy Made in Mexico. Őszintén megvalva ez az autó úgy került hozzám, nekem előtte is Fordom volt, de rengeteg problémám volt vele. Ellenben nagyon szerettem volna kicsit ilyen amerikai vonalas autót tulajdonomban tudni. Így nézegettem LTD-ket, Lincolnokat, de végül valahogy arra esett a választás, hogy jó lenne venni valami terepjáró jellegű autót, mert még ebben nem volt részem, úgyhogy kipróbáljuk ezt is. Így esett rá a választás. Első generációsat szerettem volna vásárolni, viszont első generációsat itthon nem találtam eladót, olyat, ami nekem szimpatikus lett volna. Így lett a második generációs. Hála Isten, nagyon jól kifogtam, mert egy idősebb bácsitól vásároltam meg, aki amerikai per magyar állampolgár volt. És mivel már nem kapta meg a jogosítványt, ezért úgy döntött, hogy inkább eladja az autót, mint hogy a kert végébe rohadjon el. Nem tudom pontosan, hogy az autó hogyan került Magyarországra, valószínűleg kereskedő által lett behozva, vagy ő által lett tovább értékesítve. Még nagyon érdekes, hogy megvan az eredeti újságcikk erről az autóról kivágva az újságból, hogy eladó, és ami alapján ez a úriember megvásárolta ezt az autót. Egy nagyon megvigyázott autóról beszélünk, nem nagyon használta, nem nagyon ment vele sehova se. Voltak rokonai Magyarországon, oda is inkább busszal ment vagy vonattal, mert nem használta, megvigyázta egyszerűen az autót. Szóval én 120 000 kilométerrel sikerült megvásárolnom. Ezekre az autókra jellemző a rohadás, nagyon tudnak rohadni a kerékívekben, ajtók alatt, csomagtéralja, hátsó lökhárító, ilyesmi elemeken jellemző a rohadásnak a megjelenése. Viszont mivel ő egy garázsban tartott autó volt, így nem jött ki rajta. Kilométeres óracsoporttal vettem, és minden mellett nagyon sok minden arra utal, hogy ez európai modell és Európába szánt modell volt. Viszont vannak benne érdekességek, hogy a hátsó lámpa totálisan át van kábelezve, amerikai indexesről európai indexesre. Hála Isten, szinte majdhogy nem tökéletes állapotban vettem meg az autót. Egyetlen problémája az az első stappálcáknak a elfáradása volt, úgyhogy ezeket kellett csak orvosolni rajta. Ezen kívül, hála Isten, semmi más problémája nem volt az autónak, és nem kellett rá költeni semmit.
kivéve ugye a kötelező dolgokat, olajcsere és a többi és a többi. Illetve még sajátossága, most ezt csoportokban azt mondják róla, hogy ezzel együtt kell élni, kicsit nyikorog a laprugó, kicsit kopog a futómű, egy kopogós, kemény futóművet kapunk alá, de hát milyen is lenne. Az egyszerűség országából származik. Motorikusan, hála Isten, semmi problémája nem volt. Hála Isten, egy megvigyázott motorról van szó, folyamatos olajcserék, illetve mindenféle karbantartásnak hála nincsen problémája, jelenleg még. Érdekesség, saját hibából adódóan cserélni kellett rajta egy oldalsó hátsó ablakot. Ez onnan tűnik fel, hogy a másik oldalt nem színezett az üveg, ezen az oldalt pedig színezett az üveg. Na most ez úgy történt, hogy egy kisebb ilyen döccenőn hátul volt egy mély láda a csomagtartóban, és ez távozott az ablakon keresztül. Szerettem volna megőrizni az állapotát, tehát nincsen szétrúgva, bár most a videókban majd teszteljük, hogy mennyire állja meg a helyét terepen. Viszont mindemellett szerettem volna jól látni, mert őszintén megmondva ezekkel a lámpákkal semmit nem látni éjszaka. Így rákerültek ezek a kis munkalámpák, illetve a tetőre a szúrófények. Ezeket egy drága kedves cimborámmal kis garázsunkba ketten fúrtunk, faragtunk, aztán így összeállt. Semmi extra története nincs. Alkatrész felelhetőségéről pedig annyit, hogy önmagában amúgy szerintem nagyon jól szerelhető autó. Szinte mindenhez hozzáférsz, el lehet bütykölgetni, viszont nem igen találsz hozzá alkatrészt. Tehát, hogyha valaki ilyenbe töri a fejét, akkor jó, hogyha vannak kapcsolatok, illetve úgy tudsz még hozzá találni alkatrészt, hogy mint említettem, ugye volt a Mazda Navajo, illetve a Jeep Grand Cherokee, amiknek vannak olyan alkatrészei, amik kompatibilisek ezzel is. Érdekessége még, hogy ennek az autónak speciál, volt neki egy motoros antennája, amit sikeresen letörtem az erdőbe, mert ugye, hogyha az erdőbe bemegyünk, lecsukjuk az antennát, nem sikerült. Úgyhogy ez már egy obis 900 forintos után gyártott antenna. Érdekes megemlíteni még az amerikai jellegzetességeket, tehát mégiscsak egy puritán, egyszerű terepjárót próbáltak megalkotni, szabadidő autót, de mégis vannak rajta szép krómkupakok, kis krómozást kapott, illetve ez egy magasabb felszereltségű autó volt, kapott tetőablakot, elektromos üléseket, krómozott az eleje. Hogyha ide hátra jövünk, akkor ez is egy kis fun fact, hogy a tanksapka emblémája egy Chrome Ford logó, amit ha elhajtunk, akkor tudjuk kinyitni a hozzá kapott kulccsal. Ez egy kissé szögletesebb forma még, így a 2000-es évek, 90-es évek végén, 2000-es évek elején kezdődött ez a gömbölyedebb korszak így az amerikai autók életében. Az előző generáció tipikusan szögletes autó volt, ő már egy kicsit gömbölyű bidomokat kapott. Jó terepjáró révén a pótkereke nem a csomagtartóba került, hanem az alvázra van rögzítve. Ez egy csörlős megoldással lett kivitelezve, aminek, hogyha felnyitjuk a csomagtérajtót, itt találunk egy pici lyukat. Az üléseket ledöntve ki tudunk venni két ilyen hosszú kurblirudat, ezt ide bedugjuk, és a kerék kulccsal szépen le tudjuk ereszteni a pótkereket, ha szükség van rá. A hézagok. Amerikában ebben az időben nem igen figyeltek arra, hogy milyen hézagokkal gyártják az autókat, de lámpa mellé befér a kis ujjam, ide akár befér az egész kezem. Érdemes megtekinteni a hátsó lökhárító és a díszlét találkozásánál is egy baszott nagy hézag van. Nézzük meg a motorteret is, hogy végül is mi is hajtja ezt a gépet. Kis kallantyunkat megkeressük, akkora, mint egy mekis műanyag tányér. 23 év után se lóg az ajtó és csukódik. Hogy csukódik, zörög? Ezt, a páncélajtót 2 teleszkóppal megoldották a 90-es években. Tehát, hogy a mai autókban miért nem tudunk rakni egy kurva teleszkópot, miért kell kiakaszgatni ezt a lófaszt. Ebben az autóban egy 4 literes SOHC motor van. Ezeket az autókat szerelték 4 literes SOHC-val,
OHV-val, illetve 5 literes V8-as OHV motorokkal. Probléma igazából nem nagyon van vele, hogyha odafigyel rá az ember, cseréli az olajat rendszeresen, meg karbantartja a motort. Hogyha a vezérlést kell cserélni, akkor muszáj lesz eladnod az egyik vesédet, mivel 4 lánc van rajta, 2 elől és 2 hátul található, az egész motort ki kell emelni a motortérből, és így lehet cserélni rajta. Ez meredek szopás. Teljesítménye ennek a motornak 225 lóerő, illetve 332 Nm. Hiába ez a kisebbik motoros verzió, azért odaib lehet vele lépni, amikor elpadlózza neki az ember, visszavált egy fokozatot és megy, mint hogyha nem lenne holnap. Szerintem zseniális konstrukció. Nekem személyes kedvencem ebben a motortérben, mint minden más amerikai autóban, a hülye biztos megoldások, mindenre szépen föliratozva, ide mit tegyél, amoda mit tegyél, zseni. Tudtommal ezt a motort szerelték a V6-os Mustangba is, de ebben nem vagyok teljesen biztos, hülyeséget azért nem akarok mondani. Ezt az autót nem szerelték manuális váltóval tudtommal, egyedül csak automata váltóval, 5 sebességes automata váltó, hidraulikus nyomatékváltó kíséretében. A váltó egyedül a gyenge pontja ennek az autónak, idővel érdemes felújítani és karban tartani azt is, mert szereti elhagyni magát. Említsük még meg, hogy ebben az autóban jobb oldalról tudsz nézni egy olajszintet, bal oldalról egy váltóolajt. Melyik mai autóban tudod ezt megnézni? Hajlamos csöpögtetni a váltó az olajat, viszont általában ez csak egy tömítés problémával orvosolható tömítés cserével. Menjünk át a csomagtérre, nézzük meg azt is, hogy mekkora csomagteret adtak nekünk Amerikába a bevásárlásokhoz. Hogyha esetleg egy parkolóházban szűkös lenne a hely, és szar lenne kinyitni a csomagtérajtót, akkor nagyon egyszerű mozdulattal az ablaktörlőt lebillentjük, és csak az üveget kinyitjuk. Ugyan magasra kell emelni a dolgokat, de lényegében pakolható az egész. Illetve csomagtartót, hogyha kinyitjuk, akkor azért lehet rakodni. Na, hát ide befér a bevásárlás, papa, mama, gyerekek. Ebből az autóból készült 7 üléses is, illetve ez így nem igaz, mert nem ebből készült 7 üléses, hanem neki úgymond a nagy testvére, az Expedition. Őket 5 liter V8-al szerelték, kicsit nagyobbak is, ők már 2,5 tonnát nyomnak súlyban, ők 7 személyes autók. El lehet férni hátul, főleg, hogyha még ledöntjük az üléseket is, meg itt is ledöntjük. Még benne is aludhatunk akár, elmegyünk kempingezni, asszonyja hátra befekszünk, ezt jó éjszakát kívánok! Jó terepjáró révén, mint említettem már, a pótkerék az alvázra van rögzítve. Ennek a kurbliát itt a csomagtérben, ha ezt felhajtjuk, itt találunk 2 ilyen vasat, elég jól rögzítve. Ezeket kivéve, ezzel a kis kampós felével, itt találunk egy lyukat. Ebbe, hogyha bedugjuk, segítségül hívjuk az itt oldalt található kerékkulcsunkat, amin van egy kis szögletes kivágás, ide rátesszük, és már engedhetjük is le a kurblival a pótkereket. A beltérre áttérve, hátul, illetve az egész autóban gyönyörű puha bőrüléseket kapunk. Ez még nem a vegán bőrkorszak. Illetve maga a padlózat is plüss, illetve a szőnyeg is plüss, minden szép, puha. Nekem személyes kedvencem, hogy itt a szőnyeg nem fog elcsúszkálni a lábad alatt, mert ilyen hatalmas gumitüskéket raktak rá, ami meg is látszik ide a plüssbe beleszúr, és nem megy el a lábad alól a szőnyeg. Ide behuppanva, kis habtestünket bepréselve, tényleg borzasztó puha, mint a fotelbe ülne az ember. Igazából hely az van. Nyakamat lehet, hogy kitöröm, hogyha bármi
baleset történik, mert fejünket nem igen támasztja meg semmi se, viszont állítható a fejtámla. Lábunk előtt kapunk egy jó kis tárolórekeszt, amibe strici parfümünket beletehetjük. Utazó komfort, hát azért világgá nem mennék vele itt hátul. Gyerekeket nyugodtan be lehet rakni ide hátra, ők el fognak itt férni. Hát én nem mennék messzire ezzel hátul. Isofix, itt tudod mi volt az Isofix? Fogtad azt a gyereket így két oldalról így bekötötted, azt itt a Isofix-a. Ennyi. Ez volt az Isofix. Kapunk a beltérben egy tetőablakot, elektromosan, nyitható, csukható, buktatható, amit szeretnél. Nekem személyes kedvencem, hogy biztos nagyon sokan tapasztaltátok már, hogy mész az úton, süt szemből a nap, mit csinálsz? Lehajtod. Süt oldalról a nap, mit csinálsz? Kihajtod. Megint szemből süt a nap, mert úgy kanyarodik az út, visszahajtod. Lófaszt. Megoldották. Lehajtasz még egyet. Szenzációs. Ezt a tetőablakot magasabb felszereltségbe adták már ez az autóhoz. Idebent mutatja nekünk az amerikai autókban megszokott iránytű. Mutatja nekünk itt az égtájakat, illetve a hőmérsékletet. Hogyha módokat váltunk, akkor tudja mutatni Fahrenheitbe, illetve Celsiusba is. Idebent ezeket az igazi csettenős gombokat kapjuk. Minden csattog, működik, minden nyomogatható. Hibátlan dolog. Amerikai automataváltós autó létéből adódó, hogy kormányváltót kapunk hozzá, amit azért masszívan meg kell fogni, és úgy tudsz vele váltogatni, le meg föl. Igazából ez így működik. Mivel ide került a váltó, ezért innen minden sallang eltűnt, mint például az ablaktörlőkar, ami európai autókban itt helyezkedik el. Így az Index karon kapjuk meg az ablaktörlőkart, illetve egy ilyen tekerős kapcsolhatóságot kapunk hozzá, szintén a spriccelő is erre van rátéve, illetve a reflektor és az Index is itt helyezkedik el. Mivel hátsó ablaktörlőgombnak így már nem volt hely, ezért ez ide került a műszerfalra, hogyha elfordítjuk, akkor töröl, ha megnyomjuk, akkor spriccel valahol, biztos, csak nem ott. Előfordul. Így van, gyárilag szintén egy ekkora 2 dines kazettás rádió van benne. Itt tudjuk kapcsolni 4x4 high, illetve low módba az autót. Automata high és low 4x4 módba. Klíma van, rendkívül jól hűt a klímája, így 23 év után is hibátlanul, tehát nem ment el belőle a gáz, nem baszakodik, semmi probléma nincs vele, működik, kész. Egyszer legyártották, azóta hibátlan. Itt kapunk ilyen csinos kis figyelmeztető táblákat, hogy vigyázz, mert főborulsz, meg csatold be magad, meg ilyen egyéb nyalánkságok. Ez, hogy ide föl van ragasztva, hogy vigyázz, mert főborulsz, ennek szerintem történelmi jelentősége van az Explorer történelmében, mivel az első generációt Firestone gumikkal adta ki a Ford. Nagyon kemények voltak a gumik, aztán akkor volt vele valami probléma, aztán a Ford azt mondta, hogy eresszék lejjebb a gumit, legyen kisebb benne a nyomás, akkor nem lesz semmi probléma vele. Erre pedig az történt, hogy olyan radikálisan kezdett el kopni a gumi, hogy a futófelület levált róla, és ezáltal történtek ismételt problémák, borultak föl. Sajnos a közkedvelt családi autóból egy csendes gyilkos lett. Ez az autó gyárilag járt egy kézikönyv, amiben rengeteg minden le van írva, tehát olyan szinten, hogy például a fényezést hogyan javítsd meg otthon saját magadnak. Tehát egy ilyen jó vastag könyv, mint egy telefonkönyv, és minden le van benne írva, hogy bármit hogy csinálj benne. Illetve tudtommal volt olyan is, hogy adtak hozzá kis kazettát, és a kazettán volt videós anyag az autóról, hogy mi is ez az autó, bemutatván hogyan lehet használni. Kapunk 2 pohártartót, a felsőből mindenki borul, az alsó az tökéletes, ez működik, nagyon jó. Itt egy ilyen kis, hát nem is tudom, cigitartó, kis cigis doboz belefér, apró tartók, ide be lehet így stackelni a apró pénzt. Sajnos a magyar pénzeket nem lehet ide betenni, illetve a 100 forintos az belemegy, abból tudsz beletenni. Gyenge pontja a beltérnek ez a vágódeszka méretű könyöklő,
mert nagyon rossz helyen van elhelyezve a felfogatása, és alulról nem tartja meg semmit, tehát ez itt igazából csak lebeg, idővel ezek sajnos el tudnak törni. Mélyrekesz szaladta van, itt így elfér minden, amit szeretnél. Bökő, ecset, H&M-es giftcard. Az ajtóba viszont sok tárolási lehetőséget nem kapunk, talán egy térképet bele tudsz tenni ide az alsó rekeszbe, abban az időben még a térkép, illetve itt fönt kap szerepet a ablakoknak a lokkolása, hogy hátul a gyerekek ne tudják húzkodni, és a 4 elektromos ablaknak a gombja. Ennyi, semmi extra. És akkor menjünk nézzük meg egy karikára, hogy hogyan is megy terepen ez a jármű. Tolja, de figyelj, most fékezek, ez megy előre. Hoppáré! Tökön babon keresztül apjuk. Mindenen átmegyünk, mint finga gatyán. Jaj. Az a jó, hogy nem ebédeltem. Na, ez pozitív, mert itt garantált a fölfordulás. Igazából érdemes még megemlíteni itt az autónál, hogy hátul található benne egy automata levegős szintező, ami hogyha úgy érzékeli az autó, hogy nem tökéletesen vízszintben áll, akkor kicsit kiegyensúlyozza magát, pumpál bele, és akkor feljebb, illetve lejjebb kerül a hátulja az autónak. Ezzel olyan problémák szoktak adódni, hogyha ez megdöglik, akkor leül a hátulja, aztán jó napot kívánok. Konkrétan vasig? Tehát, hogy vasat üt? Hát, hogyha leül a hátulja, akkor nem igen kell menni vele. Sehova se. Nagyon igaz ez a mondás, a babodosok találták ki, vagy hát tőlük láttam először ezt a mondást, hogy a móka ott kezdődik, ahol az út véget ér, vagy valami ilyesmi. És ebben szenzációsan igazuk van, mert amíg nem volt terepjáróm, addig nem nyíltak meg. Szóval mióta a terepjáróm van, azóta konkrét világok nyílnak meg az ember előtt. Ha az ember vesz egy terepjárót, akkor teljesen új világok és dimenziók nyílnak meg előtte autózás terén. Hát ott bebassza magát a nyombájóba. Éreztem, ez nagyon kemény volt. Hátul még így halmozottan felerősödnek ezek a oldalelők. Ahogy látom, ki van tekerve a kormány, de az autó ellenben nem fordul. Azért azt tegyük hozzá, hogy részben utcai gumik vannak rajta, tehát nem éppen erre a terepre van felszerelve, de mint látjuk, hibátlanul működik. Tehát elvisz A-ból B-be, itt a sárban is, kisebb-nagyobb problémák nélkül. Érzed? Ilyenkor, amikor pattan egyet, ez az, hogy rá van kapcsolva az eleje, csak élvezd. Ezt nem lehet nem élvezni. Én nem erre szerződtem. Nagyon fontos, mielőtt bemegyünk az erdőbe, antennát le kell csukni. Ja. Ez jó volt. Hibátlan. És guten Abend. Mint tapasztaltuk, ugye hiába egy SUV korszakból származó autó, és már hobbi autóként, szabadidő autóként szánták a piacra, mégis bizonyít azért terepen is. Tehát most nem azt mondom, hogy a legnagyobb homokdűnéken kell vele baszhatni, de azért el tudsz menni sáros időbe is kempingezni a családdal a tópartra,
szerintem hibátlan. Köszönjük, hogy velünk tartottatok ebben az epizódban is. Kövessetek minket Instán, Facebookon, Youtube-on, TikTokon, mindenhol jelen vagyunk. Találkozunk a következő videóban, addig is pacsi!